Üdvözlök mindenkit ezen a szép reggelen, és már korán 9 óra van. A mai kirándulás célja az Alföld lesz, egy ilyen családlátogatás, Orgovány település lesz a végcél, ami kb. 170 km-re van ide. Most jelenleg már Tatát elhagytam, és Szárliget település határába vagyok. Ez lesz a kirándulás legmagasabb pontja itt. Gyakorlatilag innen a Váli víz völgyén fogok kerekezni jó sokat, egészen Baracskáig. Onnan pedig Ercsi, Kompátkelés után Ráckeve, Apaj, Kunszent Miklós, Szabadszállás, Izsák és végül Orgovány lesz az úti cél. Ez egy ilyen családi kirándulás lesz. Jön a család is, csak ők autóval. Majd valamikor délután indulnak utánam. Ez egy ilyen egész napos program lesz. A visszaút az még kétséges. Elvileg 4 nap múlva indulnék vissza augusztus 20-án, de persze pont akkor az záporokat, zivatarokat és erős hidegfrontot mondanak, pedig a visszaút az kicsit meg lenne rafinálva, mert nem erre jönnék vissza, hanem Kiskörös, Kalocsa, Paks érintésével föl a Balatonig, Veszprém, Zirc, Kisbér, Tata. Hát az egy ilyen 270 km lenne, de hát rossz idő esetén valószínűleg rövidíteni kell. Most pedig nem sokára begurulok Szárligetre, és akkor onnan pedig következő település Szár, Újbarok és Felcsút. Felcsúton megnézzük a csodálatos stadiont. Innen Szárligetről jó lejtős út vezet, és akkor itt látható Szárliget büszkesége, az Uppatető. Igen, jó kilátás nyílik róla. Hát nem tudom mennyire látni az erdők színét, hogy sajnos igencsak barnás, ahhoz képest, hogy még tavasszal, meg nyár elején úsztunk a vízbe mindenhol, most igen nagy az asszály, és pusztulnak az erdők. Nagyon kellene az eső. Hát majd, mikor jövök hazafel, akkor majd lesz eső, csak azért, hogy én is ázzak. A falu határába érdemes még megállni egy picit, gyönyörködni a kilátásba. Arra fogok haladni, lefele. Távolban a Budai hegység. Ott van az Uppatető. Itt egy kivényhet trafóház. És itt van maga Szár településnek a vége, felső vége. Nagyon takaros kis település. Látszik, hogy sváb gyökerei vannak. A Szár, mint név ismerős lehet a Szárvidékről, de semmi köze hozzá. Elvileg ez szín-magyar falunak indul, csak törökök elintézték. Aztán később pedig német telepesek kaptak itt engedélyt, hogy kiírtsák a környező erdőket, cserébe, hogy telket kapjanak. Hát ez elég jól sikerült is. Tehát látszik, hogy itt maga a környék az viszonylag fátlan, erdőtlen.
Aztán a világháború után ugye a hírhedt lakosságcsere miatt azért elég sokat elüldöztek innen, kitelepítettek, és máshonnan származó magyarokat telepítettek be. Ez azért alapja volt rendesen a kocsmai verekedéseknek. De hát ma már szerencsére nincs ilyen probléma. Jól látszik, hogy mennyire ki van száradva ott is az erdő. A Vértesnek a keleti vonulatait látjuk. És akkor most lecsurgok Újbarokra, itt van nem messze, egy kis egyutcás falu, és akkor utána jön a nagy világváros Felcsút. A túrát egyébként úgy terveztem, hogy semmilyen főútvonalon, első-másodrendű főútvonalon nem halad, úgyhogy csak ilyen gyérforgalmú utakon megyek, így elég elviselhető ez a távolság. Egy pici szakasz lesz a 7-esen, majd Baracska után, egy pár kilométer. Hát gondolom most őrület lesz. 4 napos ünnep, aztán mindenki megy a Balatonra, így valószínűleg szemből fognak jönni a legtöbben. Már a jó időt mondtak, 31-32 fokot, még jelenleg anticiklon van, kék az ég, úgyhogy esőre nem kell számítani. Ezt az utat már megcsináltam egyszer fordítva, akkor itt Felcsútnál több mint 3 órát voltam kénytelen vesztegelni a felhőszakadás miatt. Hát lehet, hogy visszafele megint megtörténik, akkor mérges leszek. Itt van Újbarok, Neudörfl. És szerencsére lejt. Vagyok Felcsúton. Sauron kastélya épül itt állítólag. Nagyon nem lehet közel menni, mert le van védve. Valami buli lesz. Még lehet, hogy Viktor is eljön ide. Tabajt község után így néz ki a Váli víz völgye. Forgalom szerencsére nulla, bár ez nem volt elmondható Alcsút dobozig, a 811-esen. Őrült forgalom volt, egymás után jöttek az autók. Hát gondolom őrsön voltak bevásárolni a madaras Tesco-ba. Aztán most sietnek haza, hogy kész legyen az ebéd. Itt kukorica, de mögötte bodzaültetvény van. Vál községben vagyok, a völgy névadó településén. Van egy kis dinnyárus. Itt van Mága Zoltán. Nagyon hasonlít az egyik kollégámra, csak neki multiméter szokott a kezébe lenni hangszer helyett. Na mindegy, talán felismerik majd a kollégák. Épp most hagytam el Vált. Ez itt a Szent Mihály major állítólag. Ami érdekes, ezek a kandeláberek. Elég csicsás. Nem tudom, honnan bugázták őket. Minden esetre van itt belőle vagy 4. És bevilágítják itt a dzsindzsát. Mert amúgy nincs ott semmi, csak ez a házikó. Még az is lehet, hogy Rádai Mihály ez a telek. Elértem az M7-es autópályát. Elég nagy a forgalom rajta. Mindenki húz le a Balatonhoz.
Viszont itt nem sokára, ott az a vasúti töltés, onnantól lesz egy kis kerékpárút le Baracskáig, és Baracskáról meg Martonvásárig a 7-es úton kell, hogy menjek. Meglátjuk, mekkora lesz a forgalom. Tűz a nap rendesen, és szemből fúj a szél végig, úgyhogy nem lehet nagy átlagokat nyomni. Megálltam itt a Baracska vasútállomásnál kajálni egy kicsit. Van itt egy pad, meg még egy, de az már kicsit hiányos. Bár nyár elején még ez is egybe volt, ha jól emlékszem. Nézzük, mi van enni. Van itt szalámi szendvics, ilyen lájmos csoki, lottószeret, fő energiaforrás, ez a csokis tejberizs, energiazselé, még ha nem is teljesen az van ráírva, de teljesen jó. Na jó, hát ez talán, ja, meg egy alma, hogy valami egészséges is legyen benne. És talán kibírja. Szóval megmutatom, hogy kell kinézni egy vasútállomásnak. Tehát kerékpárút köti össze a faluval, és akkor ilyen igényesen kialakított, fedett kerékpártároló, korszerű kerékpártámaszokkal. Ilyen kéne mindenhova. Elhagytam Ráckeresztúrt is. Most vagyok itt az M6-os felüljáróján. És innen már nem messze van Ercsi, ahol vár a komp. Hát kétséges, hogy el fogom érni, mert alig több mint 10 perc múlva indul, és azért az még odébb van, hogy 10 kilométer. Óránként megy, úgyhogy ha nem érem el, az se nagy baj. 100 halombattak élményei. Autópálya. Nem nagy látvány. De nem sokára elérem a Dunát. Itt vagyok már Ercsinél. Az nem a cukorgyár kéménye volt. Gyanús, mert itt volt egy nagy cukorgyár. Igen, régen alapították. Ez is, mint a többi közeli település, rácok lakták. Rácok, délszláv népek, horvátok, bosnyákok, stb. Előszeretettel telepedtek meg itt a környéken, ami nem csoda, hiszen a Duna, mint összekötő kapocs az őshazájukkal biztosította itt a megfelelő kereskedelmet és egyéb jó feltételeket. Az Ercsi állítólag az a Ercs névből származik, ami talán valami avar vezérnek a neve, de hát többféle elképzelés van, és se tudja pontosan senki, hogy mit jelenthet. Hát szerintem a kompról már most lemondhatok, jön a következő. Mégiscsak elérem a kompot.
Na szóval déli 12-kor átléptem a Dunát, épp elértem a Kompot, még szerencsé, hogy kicsit késett, mert sok autó volt rajta, nagy volt a forgalom, és akkor most irány Ráckeve. Itt átkelek a szigeten, és akkor Ráckevénél pedig egy híd vár rám. Sürgősen vizet kell szerezni, mert erősen kifogyóban van a vízkészletem. Most pedig megettem egy piros, egy sárga és 2 darab zöld zselés cukrot. 500 forint volt a komp, még azt hozzáteszem, valamivel olcsóbb, mint a Duna felsőbb szakaszain. Ártéri hangulat. Ennyi szúnyog lehet itt? Nincs benne víz, fekete pont. Hosszú egyenes út szeli át a szigetet. Érdekes megoldás, hogy ezt a csíkot itt középen meghagyták a bicikliseknek. Út két szél elég rázós. Ráckeve. Átjöttem a Virágos hídon. Ráckeve belvárosa. Jelenleg Kiskunlachházán nyomom, Bugyi irányába, de nem sokára majd jobbra le kell térnem Apaj fele. És az igazi kiskunsági tájon fogok kerekezni. Valami tűz égett. Apajon pihengetek itt a boltnak az előterébe. Hát, nem gondoltam volna, hogy ilyen forgalom lesz itt. Sorokba mennek az autók. Kiderült, hogy a nem messze lévő Bösztör pusztán van valami nagy magyar találkozó. Rengetegen motoros, meg autós, mit tudom én, mik itt jönnek, mennek, majd letoltak az útról. Kollega úr! Amíg a szem ellát, ez van, nem tudok jobban most bemenni. Piszkos nagy forgalom van. Magyarok országos gyülekezete van most. Úgyhogy nagy buli. Minden.
Pont meg, én addig keresik egy másik. Segíthetünk testék? Csak nézem, mennyi nép van itt. Sok. Mi ez itt most pontosan? Ez a Magyarok Országos Szövetségének országos gyűlése 2007 óta minden évben megrendezésre kerül. Jó, köszi szépen. Én csak egy kerékpártúrázó vagyok, aki itt áthalad éppen. Aha, aztán akkor, nem voltam erre vezetett fölkészülve. az utad, légy szíves, kanyarodjál be, vagy ott az úton, vagy itt az úton, és akkor szagolj bele ebbe a rendezvénybe. Jó, köszönöm szépen. Na itt a nagy magyar Alföld. Szóval ennyit a kisforgalmú utakról. Ahogy mondta a bácsi, 200 000 ember gyűlik most itt össze. És ez mind ezen a szerencsétlen úton halad itt végig. Hát most nem egy leányálom itt, hát idefele jövet egymást érték az autók. Kátyútól Kátyúig mentem. Remélem minden kicsit kitisztul. Kunszent Miklós következik. Kunszent Miklós a kerékpárosok réme. Macskakővel van kirakva az egész város. Én nem tudom, honnan szedték ezek a macskakövet az Alföld közepén. Biztos jó ismerősük volt a kőbánya. Nem tudom, mennyire látszik, de ott rendesen fehérlik a szik. A Túrján vidék peremén van minden. Az elébb leelőzött egy ilyen Árpád-sávos, nagymagyarországos autó, csak jobb kormányos volt és angol rendszáma volt. Minden esetben nem csúnya ez a vidék, tehát jó messzire el lehet látni. Sajnos a fű az már kiégett itt is, de ez bírja. Ott még szédelegnek halacskák a meleg vízbe. Van itt valami csatorna. Kis víz található benne. Nézem, mi van ott hátul. Aha. Úgy látom, Dunaújváros. Az acélmű. Hát ennek is már lassan vége. Most is volt egy kis leépítés. Mit látok még a távolba? A nagy Alföldet. Másik irányba is szétnézek. Hát messze van Kolozsvár. Nem látszik ide. Hó vagy Petőfi. Azért a Tarkőről többet látni egy picit. De ez se rossz. Föltűnt már Kunszent Miklós. Szóval Kunszent Miklós kunoknak volt nagy törzshelye. Már előre félek oda menni a macskakövek miatt. Majd csak lesz valahogy. Itt vagyok Kunszent Miklóson, hát most szabadszállás irányába kell menni.
Majd itt jobbra. Hát ez a városkának az egyik főtere. Itt van a Kiskunsági áruház, tehát ez valószínűleg ez egy központi hely. És hát sajnos, amint látszik, macskaköves az egész. Na most idáig még valahogy elvergődtem a járdán, de majd itt elmegyek jobbra és járda se lesz. Úgyhogy, és ami a legszörnyűbb, elfelejtettem leereszteni a ballasztot a falu előtt, vagy a város előtt, úgyhogy igencsak kellemetlen lesz. Na, elszem 1-2 kilométer az egész, majd valahogy ki kell bírni. Csendes a városka, itt szombat délután. Itt ér véget a szenvedés. Honnan szerezték ezek a macskakövet? Még biztos a monarchiában valami korrupciós üggyel együtt hozták ezt ide, mert hát ez egy büntetés. Na szóval itt szabadszálláson eltöltöttünk egy órát, újdonsült kollégámmal, és most Izsák a következő cél, onnan pedig már nem messze lesz Orgovány. Szóval Kunszent Miklósnál csatlakoztam a Cselac nevezetű kerékpártúrázóhoz. Együtt jöttünk egészen szabadszállásig. Több mint egy órát eltöltöttünk egy pizzériával. Megosztottuk egymással a bringás élményeinket, aztán elváltunk, ő másik irányba ment. Úgyhogy ismét egyedül nyomom itt Izsák fele az országúton. Most azért már kellemesebb a hőmérséklet, hogy lejjebb ment a napocska, meg hát nem szemből süt. Kis-Izsák és Izsák között ilyen szép árnyas út vezet, és az útminőség is kiváló. Ez az árnyék nagyon hiányzott már. Izsákot elhagyva Orgovány fele megyek. Itt is vannak ilyen árnyas utak, árnyas napsütéses utak, útszakaszok váltják egymást. De azért már az orgoványi pusztavilág megmutatja magát. Az egykori láprétek maradványai, nagyobb erdőfoltok is vannak, az mind természetvédelmi terület, rengeteg az ősboróka itt, és hát ez ilyen szovjet katonai terület volt itt tőlem jobbra nagy részt, úgyhogy emiatt is érintetlen maradt, de a sok fel nem robbant akna miatt se járkálnak itt nagyon az emberekbe. Az út az nem kifogástalan, de azért lehet egy ilyen 26-tal haladni rajta sétatempóba. Néha jön egy-egy autó, de nincs nagy forgalom. Egyébként ez a környék a madarászok kedvelt helye, nem messze van a Kolontó is. Ez a biciklis kollega, akivel egy rövid szakaszon tartottam az elébb, ő is ilyen hobbi madarász, és Budakesziről éppen a Kolontóhoz bringázott le, hogy ott aztán ilyen madárgyűrűző táborba vehessen részt, vagy valami ilyesmi. Úgyhogy igen gazdag a madárvilága ennek a térségnek. Ugye innen már csak egy köpésre van Bugac is,
Közben hallok néha ilyen pukkanásokat, rájöttem, hogy ez a seregélyek ellen lehet a szőlőkbe. Csak azon csodálkozom, hogy ilyen korán már elkezdenek pukkangatni. Mert sok itt a szőlő is, sokan abból élnek. Híresek ezek az alföldi borok. Itt például még kukorica is van. Na, meg is érkeztem Orgoványra. Szerencsésen. Úgyhogy nem volt itt nagy a forgalom. Nem sok autóval találkoztam. Mondjuk itt általában kétféle autóval lehet találkozni az Alföldön. Mondjuk az ilyeneket leszámítva. Hát vagy Volkswagen Jetta, vagy Volkswagen Golf. Esetleg Warburg. A többi az nem idevalósi. Na, köszönöm szépen akkor a részvételt, és akkor folytatás augusztus 20-án, vagy videóval, vagy anélkül, de haza kell érnem. Majd az időjárás eldönti, hogy melyik útvonalon fogok hazamenni. Ja igen, ez meg a harmadik leggyakoribb kocsi típus. Egy lóerős.